Nem gondoltam volna, hogy csinálok egy újabb videót erre a Hunter-ös kommentre válaszolgatós sorozatomból, ami igazából még csak egy részből állt ezen kívül, szóval nem is lett volna annyira sorozat, viszont olyan csillagokkal áldottak meg engem tegnap, hogy egyszerűen ezt vétek lenne kihagyni. Szóval a téma adott, a mai videóban is kommentekre fogok válaszolni. Sziasztok srácok, illetve lányok, én Márk vagyok, és ebben a mai videóban, ahogy már mondtam, kommentekre fogok válaszolgatni. Amúgy megint találtam nektek egy tök jó kis hátteret, ami remélem tetszik majd. Na de akkor nézzük is. A történet tegnap este olyan 9 körül kezdődött, pontosítva július 23-án, amikor is a Hunter-ös videóm alatt, amit amúgy nagyon szépen köszönöm, tök nagyot ment az a videó, és még mindig érkeznek rá kommentek, pozitívak is amúgy. Érkezett rá egy szülő által írt kis íromány, amit itt fel is olvasok nektek, úgyhogy nézzük, mit írt. Akkor, mint szülő, megnyugtatlak, hogy a YouTube-on kívül a világban sokkal borzalmasabb dolgok várnak a 10 évesekre. Hamarabb lesz rájuk negatív hatással az iskolában látottak és hallottak, meg az ilyen videók, mert a kritizálás az megy. Amúgy itt vágás közben jut eszembe, hogy amúgy neki is eléggé megy a kritizálás. Kb. Mindenbe belekötöttél, nyugi, nem lesz koffeinfüggő a gyerek, az, hogy mit honnan kopint, megint nem lényeg. Amikor kb. A ChatGPT írja meg a leckét és a beadandót, hogy eltűnik-e valaki, ilyen a tévében is meg van játszva, csak mit a valóságsók összes. A táborral megint teljesen mellélődtél, a helyesírás szerintem hagyjuk, meg azt is, hogy a gyerekek pont ebből fogja megtanulni a strawberry-t, rosszul. Természetesen az egész videó rossz indulatú, és csak azért mondom, mert ez is átmegy a gyerekeknek, nem csak Hunter. Puszi pacsi. És én igazából válaszoltam is, szóval ezt is elolvasom. Kedves Eszter, köszönöm, hogy szülőként is végignézted a videómat, mert így tudom, hogy eljutott a felnőttekhez is a videó. 100%-osan egyetértek veled abban, hogy a külvilágban is vannak rossz dolgok, de én úgy gondolom, hogy azt lehet szabályozni, hogy mit nézhet a gyerek, és azt is, hogy ne ChatGPT-vel írjon házit. És sajnos lehet, hogy te úgy gondolod, hogy nincsen nagy hatással a gyerekekre Hunter, meg a koffein, meg minden, amit ezekre írtál, hogy csak a kritizálás. De sajnos az eredeti videóban kint volt a márka reklámja is, amit ha zárójelben megjegyeztem, hogy azt én cenzúráztam ki, és pár kommentben Hunter és az én videóm alatt is írták, hogy majd mondja az anyukájának, hogy vegyenek koffeines párnát, és abban kérnek segítséget, hogy mivel tudná átverni a szüleit, hogy mit mondjon a snus per koffein párna helyett. Én ezeket vagy töröltem, vagy írtam, hogy ne kamuzz és ne kelljen neked ilyen, és van, amikor válaszolnak és rendes segítenek is nekik. Előre is köszi, elolvasod, Márk. És szerintem ezt, amit most mondok, jegyezze meg mindenki egy egész életre, aki nézi ezt a videót. Ha tényleg van egy olyan videó, ami nem tetszik nektek, és akartnátok esetleg írni egy ilyen gyönyörű szép írományt, kultúrált keretek között ki lehet fejteni, de nekem ez csak a kritizálás megy, ez nálam nagyon kiütötte a biztosítékot. Ott a következő videó. Ha hosszú videó, ha rövid videó, vagy TikTok, továbblapozás. Ennyi. Na de erre írt egy másik ember, aki amúgy szerintem 90%-ban szülő lehet. Kedves Márk, én személy szerint nem értek veled egyet semmiben. A kritizálásaidat tarts meg magadnak, és ami neked nem tetszik, az nem azt jelenti, hogy másnak sem kell. Mindenki tartsa meg magának a véleményét. Arra esetleg nem gondolsz, hogy tegyünk fel, van egy gyerek, aki szereti Hunter videóit, és ezután a videó után másképp néz rá, mert elhiszi, amit mondtál? Szerintem nem kellene a közösségi médiára ilyen videókat gyártani, mert akkor is ugyanolyan vagy, mint a többi. Légy szíves, fontold meg, hogy a jövőben kiteszel-e ilyenfajta videót. Ezt, hogy a kritizálásaidat tartsd meg magadnak, én ezt nem értem igazából, mert én csak a véleményemet mondtam el, amit ugye meg ki lehet mondani. Ha meg nem tetszik, mert mondjuk kimondani, azt ki lehet, de végighallgatni már nem kötelező. Szóval ennyi erővel, hogy halkan megjegyzem, én is törölhettem volna ezt a kommentet, de nem tettem. Akkor fogod és tovább lapozol újra. Az meg, hogy vannak olyan emberek, akiknek nem ugyanaz a véleménye, mint nekem, addig jó, mert tök fura lenne, hogyha mindenki szeretné az ananászos pizzát. És még azt is írta, hogy szegény gyerek majd máshogy fog Hunterre nézni ezek után a videók után, hogyha ő esetleg szereti. Hát szerintem amúgy addig jó, hogy másképp nézze egy gyerek egy olyan ember, aki snüsz videókat mutogat nekik, indexképet lop, igazából 0-24 lop, és tényleg semmi eredetiség, egyediség nincsen benne. Szóval igazából tényleg, hogyha nem tetszik az, amit csinálok, akkor lehet tovább menni. Rajtam kívül még van egy csomó másik videós, akkor nézed őket, vagy nézd a Hunter. Meg másik kedvencem az már kicsit ilyen boomer kommentes, amikor így írják, hogy régen a tisztelet is jobban tisztelt, meg a szeretet is jobban szeretett, meg ilyen mindenféle bullshitekkel szórakoztatják a népet. Csak aztán elfelejtik, hogy az a legnagyobb hobbiuk, hogy ilyenfajta feltörekvő youtubereknek írosgáljanak ilyen csodákat, mint most ő. Na de erről a csajosról is ennyit, ugyanis én úgy tudom, hogy nem ért azóta több kommentet, ami azt jelenti, hogy új főszereplő. Nincs igazad, és ne hazudjál Hunterről, nagyon jó videós, a helyedbe elbújnék a paplan alá szégyenembe. Hát hogy lehet ilyet kirakni, mindenságot elhitetsz a gyerekekkel, ami nagyon nem igaz, csak hazugság, úgyhogy gondolkozzál.
Itt is az van, hogy nem tudom eldönteni, hogy felnőtt létére Huntert néz, vagy nem felnőtt, hanem kisgyerek, csak anyuci, apuci fiókjáról írosgat nekem ilyen szépségeket. Itt is igazából nem értem, hogyha te nézed Huntert, mondjuk felnőtt létedre, nincsen azzal semmi baj, tényleg mindenki azt néz, azt hallgat, úgy csinál, úgy éli életét, ahogy akarja. Viszont tényleg akkor tegyük fel azt, hogy te felnőtt létedre Huntert nézel. Fura kimondani? Tegyük fel, tényleg. Engem nem zavar. Nem tűnik fel neked az, hogy Hunter mondjuk ilyen snooze tutoriálokat, meg ilyen mindenféle ilyenekről csinál videót, tehát az itt téged nem zavar? Aztán erre jött a válasz komment. Az a baj, hogy egy szavat sem volt igaz. Az egész videó egy hazugság, és rossz hatással van a gyerekekre. Taknos gyerek vagy, és játszani kéne, nem ilyen videókat feltölteni. Na azért én úgy érzem magamról, hogy én már régen kinőttem abból a korszakomból, amikor kisautóztam. Mondjuk én sose kisautóztam, na mindegy. És azt megint nem indokolta meg semmivel, hogy miért hazugság az egész videó, és hogy miért egy szavam se igaz. Valószínűleg azért már amúgy nem is tudta volna, de ezt titkoljuk el, nehogy megtudja véletlenül, hogy tudjátok így, nincs igaz, és ne, egy gyereknek van igaza. Vagyis inkább nem is gyerek, hanem tini. Mert ha valaki nem tudta volna, azért már egy kicsit több vagyok, mint 10. Na de itt történik a csavar, ugyanis én erőt vettem magamon, és óvatosan megtudakoltam, hogy mivel tudná alátámasztani azt, hogy neki van igaza, amire ezt a csodát kaptam. Fodeszkával, drágám, veled együtt alátámasztom. Ez már tényleg nagyon gyerekes. Aztán kaptam még egy csodát, amihez már nincsen semmi hozzáfűzni valóm kb. Majd megtudod, egyrészt a gyerekek nem kíváncsiak a tesztságaidra, főleg ha más sikerét akarod elrontani. Arról nem tehet senki rajtad kívül, hogy egy analfabéta vagy, és a helyedben nálam lenne az angol szótár. Valamint, ha tetszik neked más sikere, akkor nem azt jelenti, hogy kritizálhatod, mert akkor jobban fognak szeretni. Csak megsúgom, ez nem fog összejönni. Nekem nincsen bajom Hunter nulla teljesítményével, ha azt valaki sikernek nevezi. Nevezed nyugodtan. Amúgy halkan megjegyzem, már elértük így a 2000 feliratkozót is, szóval nagyon szépen köszönöm tényleg mindenkinek, úgyhogy azt, hogy senkit nem fog érdekelni, és nem fognak engem jobban szeretni, hát figyelj csajos, én egy 10 évre előre azért nem innék a medve bőrére. De amúgy tényleg nagyon szépen köszönöm a 2000 feliratkozót, már mindjárt itt lesz a 2500 is amúgy. Aztán Ivet csajosunk megint visszajött egy nagyot alkotni. Mondom, tanulj meg írni, szép öcsém! És azt ajánlom, komolyodj meg, és utána videóz. És ezt nem rosszból írtam és írtuk, legközelebb vegyd figyelembe a kommentünket, és úgy készíts el egy tartalmat, mert nem mindenkinek tetszik az, ha valakit kritizálsz. Szép estét! Nem is kell, hogy mindenkinek tetszen az, hogyha esetleg valakit a te szavaiddal élve kritizálok, magyarán elmondom azt, hogy káros az, amit csinál. És ez meg, hogy komolyodj meg, az igazából nem tudom, az a videó az elég komoly hangnemű volt, meg azért szerintem ezt is próbálom elég komolyra megcsinálni. Jó, néha elviccelem, mert ezeket tényleg már nem lehet máshogy felfogni. Na de azért valljuk be, hogy Hunter se a komolyságáról híres. És itt igazából végigment az ő részükről ez a végtelen gyerekeskedés, amit most nem vágok be, mert nem akarom senkinek se az idejét lerabolni. Szóval az utolsó kommentünk Ivettől fog jönni. Személyesen ismerem őt, közeli ismerősök vagyunk, és nem unatkozik, mert Netflixet néz. Elnézést kér a számodra sértő kommentért, mivel elég jól ismerem, nagy szókimondó, amivel nincsen semmi baj. És innen is még egyszer bocsánatot kér. Szép estét! Ezt a kommentet igazából azért nem értem, mert hogyha azért jelölt meg engem, mert hogy engem ismer, nem ismerek semmilyen Ivett nevű tagot, szóval akkor igazából azt nem értem. Ha meg azért jelölt meg engem, hogy ismeri a másik csajost, aki írosgatott nekem, azt meg azért nem értem, mert miután ezt leírta, legalább 2-3-szor még le kellett neki azt írni, hogy miért kritizálom a Huntert, meg hogy ő a legjobb videós, meg mit tudom én. Szóval tényleg most megkérek szépen mindenkit, hogyha esetleg ti is akartok csúnya kommentet írni, gondoljátok át, hogy kinek írtok, ugyanis lehet, hogy nem így fog reagálni rá, hogy én. Lehet, hogy esetleg ez volt neki már az utolsó csepp a pohárba, akinek írtad, vagy valami, szóval itt tényleg ezt a cyberbullyingot, ezt próbáljuk meg azért kicsit így hátrébb fogni, főleg úgy, hogyha ugyebár elméletileg ti szülők vagytok. Szóval, ja, hogyha tetszett nektek ez a kicsikét komolyabb hangvételű videó, akkor iratkozzatok fel, legyetek jók, igyatok sok vizet, és találkozunk később. Peace!